Feltölti. Oké. Rendeljük komoly Szerintem inkább nem köszönök be, mert Jó. az nem jó, de jó. Na, itt most az lesz a feladat, hogy nem lehet hílálni, de Tomi azt mondta, hogy van egy valamilyen víz, vagy micsoda, azt abban lehet hílálni, úgyhogy az. Meg azért vagyunk rankedet, hogy max heal legyen. Igen. Úgy remélem, hogy hallottam, hogy másnak a hangja is. Hát sajnos. Nézzük meg a shopot. Halljátok, én vagyok most a midaszoknál. Ez egy ilyen panda team, 2000-be kerül. Lucky. Milyen Lucky? Nem, csak van olyan skin. Lucky Rider. Bazsi, ready? Ja. De visszahozták azt a régi csipőt, ami nekem van, az a Air Jordan 1 High Pine Game. Benne van a shopba. Aha. Ja, itt van az Air Jordan 1 High Pine, vagy micsoda? Hiba Igen, a ez akkor játék. megvolt. Zöld, High Pine Green, az nem? Igen, Hiba az akkor a megvolt. táblagépen. Biztos nem veszem meg. Nem, mikor lesz olyan? Hanem nekem megvan. Valaki edézze már, hogy induljon? Én be vagyok redizve. Na, Várjatok. Na, Tehát, remélem, hogy betette még a cipőt. Bazsi már megy. aha. Na, Nekem már töltődik. jó. Be kell dugni ezt a szót. Hol Na van? végre. Hova ugrunk? Hát, aha. Öh. Hú, de van az. Bazsi, itt vagy? Aha. Hú, de van. Na, Egy hülye Indul. kégúsan. az nem most a goldos lobbyba vagyunk? Ja, megvan. Na. Hova ugrunk? Ahol jelöltem. Hova jelöltél? Majd utána menjünk már be egy Black Marketbe. Jó. Aztán majd oda megyünk abba az izébe, Valgosba. Aztán megyünk a körül shophoz. Menjünk. Hol vagytok? Ja, oda. Nekem. Azt Így hogy van egy csomó út, hogy egy, csak egy láda van. Ezt elrontottam. Nagyon elrontottam. Itt szemben Nagyon voltam sok az alud, élet. biztos. Halk volt a füles. Úgyhogy kihúztam. Azt mondjuk, hogy vannak játékos. Remélem nincs, mert nekem semmi fegyverem nincsen. Nekem meg ma, jaj, Sentinel. Hát persze, neked egyből Sentinel, minden. Nekem is van egy Sentinel, jó van. Na, van egy Hát de én neked a Sentinel. Ja, akkor jó van, akkor kösz. Amúgy Mondjuk erre is látom. vannak útok. Várjál. Itt van fönt egy... Wii. Nintendo Wii. Nintendo Twitch-en. Nem, olyan is, hogy Wii. Nem baj. Nekem a Twitch az megszokottabb.
Nem megyünk be a WC-be? Jelöld majd ki, hogy hova vezetett. Hol vagy? Ha én itt vagyok ennél. Ott vagy a világ másik felén. És pont itt van a bank. Akkor menjünk kell? És éppen vannak a bosszon, és éppen nem vettek észre. De... Nem menjetek be a WC-be. Egészségre, a környezetre. Akkor miért voltam annyira hülye, hogy bementem a WC-be? Mamut pisztoly. Persze nem lábmamut. Tudod, mi nem jön egy legendary. Mi az legendary? Ja, sniper, legendary sniper. Köszi, hogy nem vitted a legendary sniper. Menjünk majd a boss fölünkre. Jövök. De megyünk. Oda jövök. Mindjárt én még benyomom a minit. Akkor én visszafordulok. Halljátok, épp hol vannak Ott partiznak. Egyik kocsival Ott partizik. vannak a... Egyik menekül. Most lehetünk le, megyünk le. Közel van. Ugrálj, nyohoho. Közel harc, azt mondom. Snoop Dogg. Aha, jó, az ott a... Valaki jelölje már, hogy milyen messzi vagyok onnit. Eléggé. De csak engem vizéljen már, boss. Felveszem a minit. Én ölöm a izét a játékos. Az a basszus összekeverni, mert Menekülik a gyerek. Mondjuk. Jó van. Nagyon esetleg. Hol vagy, Tomi? Itt te, Jó ide. van. Vedd ki a jelölést meg. 5.600.000 ember van. Sziasztok. Utás! Én szívrákot kaptam. Öljük meg a Menjünk bosszút, úsra. menjünk a úttal. Na. Mondtam én, hogy a... Fölött. Jövök. Hol vagy? Ó, de jó. Nekem kell. Ez jó. Kis pisztoly. Jó van, akkor utat, Ma fia. megint? Egyes voltál, fia. Honnan? Hogy öljem. Hol vagy? Most már életemben múlik. Jaj! Ezek erősek. Hajrá, vagy én már csak ne ér. Nem már. Előbb bepánikoltam, jó? Jó, volt itt hívunk már még be egy fót. De biztos nem. Jó. De ezt megérdemeltük, mert én véletlenül a challenge-et megszedtem. Ja, mondjuk én is. Ja, mondjuk én is. Mindenki megszedte. Jó, akkor ez a kör, ez nem ért. Mert az Igen. kezdjük elő. Nem ugorjunk már bankra. Szerintem sem. Maximum. Ez egy hülyeség volt. Majd előlök, hogy hol ugorjunk. De ennyi van, vagy mi kell neked egyből a hunting. Az jó lenne. A hunting. Akkor majd odaadom neked egyből. Jó. Elővarázsolom neked. Mert én vagyok a varázsló. Szerintem ez sokáig fog tartani. Mi? Mert hogy még az a célunk is, hogy nyerjünk amúgy. Ó, Úgyhogy a táblagép akadozik. az perfekt. Bazzag hülye. Úgyhogy nem is szabad hílálni, meg kéne próbálni nyerni is amúgy, úgyhogy... Hát akkor hajrá. Ha meg nem fog sikerülni, akkor meg jön egy part 2. Csináljunk olyat, majd egy krakenozít is. Meg kell ölni epic kraken, a ellenállt. Ó, de fasza.
Löntöttem magam túl. Nekem nagyon laggolt a táblagépem. Elkezdett partizni rajta a játék. Tudod mi? Mindjárt kiadja a diszkó. Hol van diszkó? Parti. Valaki előtt a koronát a Jött a másikon. koronás! Gyere ide! Aha, nekem még be se töltött. Hagyjad itt mutatni, milyen koronában. Te gyerek, mi volt ezzel? Te szar! Add rá! Adja ide! Amúgy már én nagyon rég rankedeztem. Én is. Amúgy én meg Most plat. alapból így hívem. Én plat vagyok. Vagyis általában azt szoktam lenni, plat. És felhallgatunk hívet. Hol van? Itt szokott lenni, Hogyha megölsz egy játékos. hol szokott lenni ez a... Hunting. Ott. Ott. Te vasok. A kék, melyik vagy te? A kék vagy melyik? A kék vagyok én. Ja, igen, ott van. Tomi? Én vagyok. Akkor ezt a vétet lootoljuk ki, és ki, ha ide ugrunk. De miért mindig nekem a legszarabb az ugrásom? Vagy nem lehet. ugrálnak ide? Ez is lehet, hogy az enyém a legjobb, csak 5 millió 6600 millió. jönnek. Négy fegyveremet ráforogtam. Mindenki csákányozunk kell. Igen, mindenkit. Ennyi, csákányozva. Fegyver. Gyertek egy fegyvert. Igen, hír, anélkül, hogy hír. Ide nem jövünk. Fegyver. Kéne fegyver. Meg fogok halni. Jó. Gyere Meghalok. már, Erke. Meghalok. Gyere már ide! Figyelj, Nem meghalok. tudom, vagytok! Meg fogok halni. Hát de én nem Ennyi. úgy az idével vele. Mindenki Csak apa ül. Persze, pont Mersének van fegyvere, pont. Lőnek! Anyád! Jó van. Anyád! De anyád, hogy itt nincsen semmilyen fegyver! Kéne valami feljobb. Persze, Mersi meg itt is éle. Nagy belcsillezget. Meg Tomika is. Nekem meg nézd már a fegyveremet. Hát rajtad vagyok, te gyerek. Hoppa. Én most felhozom magam, ha megdöblök, kész. De ne add már fel magad, és ne legyél hülye. Nem fogok hülye lenni. Most lecsatoltam. Ja, hát nem kell, mert semmi nem szóltam. Nem van? Várjál csak, gyere ide. Tomi, tőled ott nem messze van egy reboot kocsi. Fiam, hol vagy? A koronát addig nem Itt van a reboot kocsi. Ó, vagy Tomi. Tomi, Az majd... egy kis HP töltés lesz nálam. De nem lehet nálad, mert az a feladat, hogy nem lehet. Hát de nem is, nem magától. Akkor az a vízre gondolsz? Nem. Akkor, Arról, hogy rankedbe őrzi játékos, igen. automatikusan felhírál téged, 75 életre felhírálsz. Ja. De akkor az nem jó. számít hírnek, akkor ez nem Rá. számít. Jaj. Majd izével... Gyertek már! Miku Bi! Miku, ott vannak lent. Mindenki Miku? Mondtam. Mindenki Miku? Miku Bi! Most De de most- most ledobtál egy hírt. Merse, Aki de elég Merse, ne legyél már kasú. Van még egy foda? Oda is el. Aj. Én nem gyilkos leszek, hogy pont nekem nem jutott fegyver. Mi vannak? Istenem, Tomi!
Jövök után, Tomi. De kéne a hunting. De nekem meg kéne a hunting. Hát nem tudom megvenni, mert nem kaptam. Mit? Pénzt. De van rá esély, hogy kapok pénzt, amikor ideugrok. Ja. Szóval mivel De kell nem kinyitni? biztos. Golddal? Golddal? Kék kártya. Ja, kék kártya. Kék kártya. Hát látszik, hogy kasú vagyok. Nagyon. Lemegyek a sniperért. A sniperé. Most nem adok Komolyan már. kidobtad azt? Tényleg olyan jó vagyok. Tomika, nem akarnál esetleg feléleszteni? Mindjárt. Nem? Csak én közben küzdök is. Oké. Be is harcolok. Mamu. Majd ha élesztesz fel, majd Mese, Jövök. adok neked egy lila fegyvert a mamutért. Jó. De nem! Abban a csávó. Az az enyém. Akkor inkább add meg. Mert nem halsz meg, mert megöllek. Én álmosan is fogom. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Sniper. Thank you very much. Na, gyerünk élessük. Majd vassal vagy fémmel majd építs körbe majd. Akkor jó. Nem írheted fel. Elhoztak a van. Nem érezted? Nem bírom Én írtam. belőni. Ez jó volt. Én is el fogok majd dobni ilyenkor. Te most szórakoztál vele? Nekem addod azt a lilát, nekem addod a lilát. Nekem? Nekem de ami nálad van, Tomi, azt nekem add ma oda. Ezt? Bajunk Igen, kinek azzal adjam nagyon a jó mamutot. vagyok. Ott van. Kinek adjam a mamutot? Nekem. Mert az oda mamunkot adok érte egy snipert. Na, miért? Várjál, van itt valaki. Végre. Észrevettük. De hol a rádióban? Lent van. Lent van? Nem? Jövök le. Hol van? Kempelnek, kempelnek. Azt várják, Hol? hogy gyertek. Hol? Jó, ott a... Tomika meghalt. Igen. Itt nincsen kocsi? Hallod? Bazsi, nem tudom, megmentjük el Tomit, hogy hogy legyen. Megmentjük. Megmentjük, nem megmentjük, megmentjük. Ez meg. Aha. Jó van, megtaláltam őket. De nem segíteni. Bazsinak, még utolj. Aj, de jó, hogy megint én maradtam egyedül. Mert de tudtam, hogy nem lesz jó ötlet, ha ott maradunk. Jó, mert nekem volt egy taktikám, csak az fosó szépség. Azt mit akarsz, ha egyedül vagy ott, azok meg hárman, vagy ha nem? Ketten van. Nem tudom. Sokat tudsz vele csinálni. Letímálnak, az kész. Tettem van. Brawl Stars. Ez a Brawl Starsodok. Jaj. Akkor új barátunk felvette a hokiabdát. Az egyik. Az koronás. Ezt lefagyasztottuk, egy hat. Egy lő. Megvan, ez nem talált. Nem talált. Anyád, az Ja. Félek. Én is. Én jobban félek. Jobban annál is. Az meg. Mindjárt meghal. Ne veszíts! Akarok nem veszíteni. Mese, fejezd már be! Jó, van. Hányan vagytok? Ketten. 800. Vagy ja.
Valamelyik napon talán. Aha. Nem. Ez hogy a rágba? Nem. Egy lövéssel meghalt? Vagy. Az faszom. Jaj. Hát a formula ellenfélnek a hokilabdát. Jó, van, most már nekem is össze kell szedni magam. Inkább csak neked kéne. Akkor inkább csak nekem kéne összeszedni magam. Mert én amúgy egy pro játékos vagyok, az a baj. Még én is. Hát néha pro. És most már meg noob alatti. Amúgy az a baj velem is. Tudod, lenne ilyen régebbi season, én lennék a legjobb. Haha. Hoppá. Na ledézzünk már. Jó, de most én félek, mert egy videó megy, azt akkor... Hát tudom. Jó, várjál, jöjjön már valaki, ezt pofozzam már föl. Jó. Várjál, vagy felpofozom én magam. Most már jó kéne lenni, hát tegnap is 2-t nyertem. Én meg egyet. Várjál, nekem is volt. És hívnak egyből is, mert miért hívnak? Pofoztam magamat, te jó istenite. Találja már meg a meccset. Már se nem ízé már be. Elnéztem, már csak átnéztem a tudszány. Nem ízé át semmit, hanem redízé. Jó van. Máma. Ki akarja, hogy most legyek egy pro játékos, azt mindenkit verjek agyon. Mi? Jó. Ki akarja, hogy legyen mindig, de most mindenki cégüljön. Én. Én. Ugyanide Nem. ugrunk. Magic Monsters, Magic Monsters, Magic Monsters. De itt Magic van Monsters. hunting. Hát de nekem kell a minigun. Nekem meg kell a hunting. Midasznak a fegyverek. Nekem meg a minigun jobban kell 1000-szer. Nekem meg jobban kell 1000-szer a hunting. De én lennék akkor killmester, ha meg lenne a hunting. Én is az vagyok vele. Enyém lesz majd az Hát esküszöm, ahányan rám jönnek, annyi headshot lenne. Enyém lesz majd mi lesz a fegyverek. Jó, ez túlzás, enyém meg a hunting. Enyém a minigun. Fiú. Vagy akkor majd Ugorjunk már Magic Monstersbe, utána megyünk el a huntingig. Igen, én is ezt, pont ugyanezt akartam mondani. Megmondtam. Ha ugrunk, Magic, Hova? ide? De ugrunk, hogy hol? Hol van az? Lehet. Tomi, ott van, ahova jelöltem. Aha, a minigun. A Magic Hova Monsters. vagyok? Utána meg ide ugrunk. Hova? Akkor így ki is van jelölve a kettő, így. Majd tudjuk. Na. Az útvonal az így most nem a legjobb, ahogy ment ez a busz. Hú, most emlékszek, hogy így mindenki így egymás mellett voltunk, azt valamelyikünk feljebb volt. Aha. Jó, azt a házat elérem. Jó, akkor. Ide nyom. Gyertek egy Brawl Starsba. Mi? Közben azon nyerjetek itt rankedben Brawl Stars-t. Az komoly. Nem az, hogy nyerek, Felbírom végre. nyersz egy folytába, hanem az, hogy egyszerre Fortnite is, meg egyszerre Brawl Stars is. Hát úgy nehéz. Mi lesz? Gyere ide. Mi ez a soti?
Ja, itt az ajtó. Az egérbe voltak adva. Legyetek már csendben, mert visszhangzik. Jó van. Jó van az a haverunk. Hol a minigun? Hol a minigun? Lent van. Itt vagyok. Mi is ez? Uborka pénzes. Itt van a minigun. Hát egy gyerek. De ilyenkor nem kapok uborkás pénzt. Nem szabad fölvenni. És nem szabad hírálni. Hogy? Már megijedtem. Ó, nem vagyok így gonosz. Menjünk már rá a bankra. A bankra. Jó, csak nincs fegyvó. Azt, ahogy kimondtad, az perfektojánális. Az is. Most azt kell csinálnunk, hogy egyik az enyém, másik a zsé, az most megveszi a huntingot, én meg megveszem a minigun. Jó. Jó. Utána a másiknak is megpróbálunk egy erőltetni. Abba ne ordítsál már, mert visszhangzik. Mersének majd meg legyen minden szürke. Nem, amúgy. Kösz. Nagyon szíves. Nem, már majdnem felvettem a hírt. Nem vagyok hülye. Na, van, csak nem használom. De akkor annyi erővel ki is dobhatod, azt akkor több fegyver lehet nálad, na? Ó, hát kösz, mester. Na, 200 IQ. Van a szabzérom. Az most nagyon sokat ér. Azaz Te 200 van egy IQ. lézeres. Mi lézeres? Egyben. Agyam meg késes. Úgy fog, mint a késes az élet. Hát, Mert az agyam úgy menjünk fog, már mint a kés. bankra. Hol van a bank? De Bank. ott van a... Várjatok, Itt már van a most bank, elérjük itt, körülbelül. vagy ez nem bank? Merre De van a van, bank? van, Ott van, van a van, bank, van. az a... Hol A van a bank? jelölésen ne. De Ó. várjál, én most milyen vagyok? Hú, basszus, hogy az Én lila. NPC. A jele... Felbíráltam azt a Erre a szívet bank. hozzá be. Erre, az a bank. Várjál. Mamut. De akkor Én gyertek a vagyok, bankra. senki. Ne csak én menjek a bankra. Gyorsan picit lútolgatunk itt. 5 másodperc az egész mindjárt jövünk utána. 1, 2, 3, 4, Ez egy hírelés volt. 5, 6. Jó, már. Meghűsödtem. Akkor miért hírelődtél föl? Mitől? A csád tud. Az Mi A az? szolgálat szét kell törni, hogy feltöltsön. Az nem számít hírelésnek, mert nem te csinálsz, hanem az. Meg mondjuk, ha bot hírel, akkor az meg nem számít. Az Igen. De most nem a bot hírelt. Pam, pam, pam. Csak sebethetsz le. Várjál, lesebzem. Ja, mondjuk nem is tudlak, mi jól. Hol szálltak? Ki van? Majd megköszönöm. Harc! Menjünk harcolni! Harc! Akkor menjünk a bankba. Na, menjünk a bankba. Most harcolni fog. Itt vannak. Gyertek már a bankba. Jó, na, megyek. Én is. Várjátok, bak, viszlek titeket. Hát akkor másik majd hagyjuk. Majd visszajövünk érte. Aha, majd visszajövünk egy óra múlva. Ja. Sátos. Én addigra vágok tudni a Hú, kártyát. baszki, most nincsen hílem. Pedig nagyon kéne amúgy. Nem is szabad használni. De itt is vannak a bankon. Akkor bújjunk el egy bokorba, az kész. Lopakodjunk. Nem bújjunk el a bokorba. Nem, menjünk ide. De azt, ha Elkasztolunk. miattad meghalunk, akkor megvan. Mi ott a boss? Ó, már tőle még itt is lesz az arcomba a boss. Igen, nem a boss fog érdekelni. Engem se az, hanem az, hogy meghalunk. Engem az fog érdekelni. Nem fogsz meghalni. És ha meghalok. Egy nap. Ah!
Egyet blokkoltam. De most miért? De mondtam, hogy meghalunk. Hogy nem most ilyenkor azt mondod, hogy biztos, hogy gyúsoltam. Mondtam, hogy bújjunk el egy bokorba, azt nem hallgattál rám. Annak is olyan annyi értelme lett volna. De akkor legalább nem ölnek meg. Hát de akkor is ott tudnak ölni. De miért? De most, ha így bemész a bankba, észrevesz mindenki. Ha bemész a bokorba, meg nem lát senki. Akkor is jöhet, akkor bemész a bokorba, mert szkennel kívülre dobhatnak. És ha nem doblak be? Na? Nézd, már azok éppen ledobtak egy szkennert. De nem a bokorba dobták bele. Hát attól így lássák, hogy az ott van a bokorba. Akkor meg elmenekülsz, az bebújsz másik bokorba. De azt is lássák. De nem az egész Azt is mapba követnek. izélik fel. Olyankor látnak mindent. De az egész, ami a mappon a másik felén van, azt is. Azt nem. Hát akkor meg Mint te most direkt elbújnál magnak a másik felén, akkor a bankon akarsz bujkálni? igen. Igen. Én dobtam már le ilyen szkennert, azt na jó van, ezt már meg kell nyerni. Úgyse fogjuk, Igen. de azért meg kell nyerni. Akkor én mondom. Hajrá! Nem fognak. Hajrá, totem! Hajrá, totem! Hajrá, totem! Ne! Egyenlően kiegyenlítek. Hova ugrunk? Most akkor az én helyemről azt mindig így váltakozunk. Na? Oda? Jó helyre jelöltem? A Bazsi után majd én fogok. Én utána meg Tomi. Hol jelöltél? Igen, jó helyre jelöltél. De most nem fogom neked megvenni a huntingot az előző körét. Akkor Hogy majd én egyszer megveszem tudom, magamnak. Na? Basszus. Én semmit sem fogok tudni venni. De ha be akarod lopni, Mit akarok belopni? nem tudom. Tomi, emlékszem, amikor izé megkibasztott az agyamat, azt elkezdtem így lenni, hogy... De most Tomi, azt a huntingot, azt uborka pénzzel kell megvenni. De nem fogod tőlem ellopni. Aztán meg majd vágjunk most a bankba, menjünk, vagy el a shopba először. Hát én a shopba fogom megszerezni az uborkás pénzt, elvileg, hogy minden jó megy. De jönnek Sem ide uborkás 80-an. pénzünk. Végre lesz fegyverem. Ó, basszus, 8 millióan vannak. Akkor elbújjunk egy bokorba. Helyezd már be. Ó, de ez Én már- Megerősítettél már eleget? nem. Ott is vannak. Akkor én Félek! várakozok. Félek, Tomi! Tomi, de most komolyan ott vagy. Akkor én most elbújjak egy bokorba. Én meg egy kukába. Én meg egy bokorba. Én meg a WC-ba azt itt hagylak titeket. Nem! Ah, De félek, hogy meghalok. Szerintem, hogy a kukát szét lehet ütni. De most komolyan elment Tomi, te. Akkor majd Ezért visszajövünk látjuk érte. Itt jönnek. Kajanika. Ja. Menjünk másik kártyáig. Jó, és akkor meg lehet a huntingom. Nem lehet, mert nem kaptam meg megint a pénzt. Micsodát? A pénzt! De azt meg is lehet szerezni. Akkor menjünk a bankra. Ah, Ahhoz meg kéne szerezni egy kocsit. Meg őtet, fiam, jó Miért van, mindig a fiam. Bazsit tartunk? Ha megdobjuk. Jó van, fiam, megülti. Vagy megültetem.
Íjjá, itt van a jó fegyverem, a szeretőm. Miért nem hívem az a cucc, amit kéne? Valahol lehet itt járt. vannak. Itt vannak a Vannak majmok. bent emberkék. Hol? Jaj, mennyien vannak? Annyian vannak, mint az oroszok. Annyian, mint az Az oroszok. meg ott van a világ másik felén amúgy. Ja, miért ne? Már mondjuk ott vannak. Félek, anya! Jövök, na, hol vagy? Ma megint ott vagy? De hogy egy másodperc alatt nem látszott? Lőnek a majmok. Jó, majd visszahírelem. Vagy nem hírelem, nem tudom. Majd azt mondja. Hol van a hunting? Bevegoltam. De a hunting az hol lett? Éppen Igen, tudom, valami. néztem, hogy mi az melletted. Ja, mint a de a huntingot az hogy kell megszerezni? Itt van a hunting! Ja, Spiritus Day, Hala Madrid, Talkesztén, na. Ma megint ott vagy. Hát de egy sprinter vagy te. Esküszöm félek, mert meg fogok halni 100% biztos. Nem biztos az. Hát jó lenne, ha végre tudnák is valamit. Jóknak. De rálőttem egyet, az... Ennyi, ezt lekövettem. Aha, nekem meg lila Sentinel. Nekem is félretem tira. Felüldött a rútom egy ritkoságot. Spiritus Santi, Latipanti, Charles Mokales. Aha, jó, ezt inkább adjuk. Na, fiam. Na, fiam. Még másik- az ki az apa. Hogy semmi. Várjál, jövök én is. Nem kell tenni a pofádat. Na. Betömettem a pofádat. Ja. Betömtünk a pofádat. Gyere, menjünk el a bankba. Tomika, menjünk a bankba. Várjál már! Na, gyere. Nekem szuflis kell. A szuflis majmok lőnek. De rá kell neki. Ad! Várjál, vannak rajtam. Az így felhíre. Az ingyenes hírelés nem is hírelésnek számít. Mi? Hogyha ölsz embert, akkor 75 életet feltölt egyből. Igen. Mondjuk azzal nem tudsz mit csinálni. Most azt mondom, hogy az is ér. Az nem ér, nyilván. De ér. Az nem ér. Ha De azt a megölsz... játék csinálja, nem te fogod befolyásolod. Na, azért mondom, hogy az nem ér. Mese, Na. ugyan, mit van csinálni a mese? Na, bolykot. De most várjál már, Tomika, ha megölsz egy embert, és felhílelsz, akkor, de azt nem magadtól csinálod, úgyhogy ez nem ér úgyse. Hát azt mondom, hogy az így. Ezt megírhatnám? Nem. Faszomnak. De akkor most Megnyitottam, ugyanazt lássuk mond, be. akkor most ugyanazt mondtuk. Igen. Crime City mese. Már kell. Hagyj vezessek ma én, Várjál, követlek titeket. mert lassan mész. Mese. Ami csak semmi kösöbb. Aj, csak légy szíves, legyen már meg az 50 feliratkozó, azt akkor legalább már streamelni is lehetne.
Én fel fogok iratkozni, hát mindenki kérj meg az osztály egész, az osztályból mindenkit, hogy iratkozzon fel. Nem fognak úgyse. Nem, Gamer Geri most nem jön. Nem, most csak mi játszunk. Mert most challenge. Hajrá, totem! Hajrá, totem! Legalább a Bazsinál lesz a felvétel. És nem nálunk, Tomi, hogy mit csinálunk. Baj, te is gyere, mert félek. Jó, megyek. Hogy jöjjünk be a góba? Ló lesz, mit tudnék? Megöltek. Jazza. De mi? Egy lövés, azt megöl. Az hogy lehet? Nem csak itt sétálgat, így nagy nyugodtan. Ja. Hajrá! In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga cigarettes. In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga Nagy F betű, fire, és írd be az videónak a nevét, mondjuk írd be azt, hogy nagy R betű. Itt amúgy mamuttal ellőttem egy gyereket. Az jó. Ő? Még 30. Uvazd meg. Várjál, Semmiből nem szóltam. Mondd meg, Mi? nincs neve. Na, nagy B betű, Black, nagy F betű, fire, egybe, és nagy R betű, ranked, duós. A duós az meg kicsi. A rős idő nagy. Mi? A rős nagy. Igen, a rő is nagy, de meg kicsi. Tomi, te most rá feliratkozol? Itt ugye te vagy ez a Black Fa. Igen, azt ilyen F betű a háttérképen, ilyen Ajaj. Fortnite-os, ugye? Aha, igen, azt már tudom, hogy van. Na, jó. Megtaláltok. Félek. Miért nem béreltünk? Most 11 izig volt, iratkozó. Hala Madrid. Sleepy, de nyugodtak sima. Mi? Az azért az elsznájpolás az jó volt. Hát így, hogy mit csináltál? Nézd már, itt van egy slurp. 2. De jó. Az a baj, hogy az se lehet. De lehet. Most már. De azt te ütöd ki. Hát de építés az éretlen. Jó, de most ha direkt csinálod, akkor az nyilván nem ér. Hát én miért nem nyomtam meg az előzőkörbe? Jó, de akkor jó, az most nyilván. Bazsi, Na, 3 héttel ezelőtt level 8-as voltál. kaja. Aha. Vigyázzál, robbantós hozzának. Akkor Na most nézem. vedd már föl. Engem lőttek, ugye? Á? Kéne valamilyen jármű. Nem tudok adni ilyen. Istenem, Bazsi. ha megint nem sikerül. Szerintem Ma kiadtunk az izéből. ma ennyi elég volt. A
Azt akkor majd holnap folytatjuk Jó. part 2-vel. No. Jó? No. Akkor mára ennyi. Return to lobby. Oh, watch a party. Ihogy! Ó, Egy. amúgy nem volt olyan rossz. Egynek elment. 1-8-ig mondjon egy számot Na, valaki. Mi? császtok. 1-8-8-ig. 8. Császtok. 8. Ja. Császtok. A nézőktől is elköszönünk. Császtok. Az komoly elköszönés volt. A sziasztok. Sziasztok.